reggelt mindenkinek! Hogy a címből is látjátok, utolért minket. Heteken keresztül, hónapokon keresztül mi is úgy voltunk ezzel az egésszel, hogy hallottuk ugye a kínai helyzetet, hallottuk az olasz helyzetet, hallottuk, hogy Európába is begyűrűzött, de Isten igazából mindig mindenkinek azt mondtuk, hogy ó, hát itt még nincs fertőzött a szigeten, itt milyen jó, nem érzünk semmit. Picit bennünk volt, az ottaniakat, akik otthon vannak, szeretteink, azokkal sűrűn beszéltünk, de nem igazán éreztük úgy a saját bőrünkön. Jó, hát először is szeretném gyorsan megmutatni, hogy valójában hol vagyunk, tehát hogy tisztázzuk le, hogy beszélek itt mindig, hogy Karib-térség, BVI, meg Tortona, nem mindenki tudja, nyilván 8-10 000 kilométer távolságból ez azért nehéz. És a földrajzórák már régen voltak, és nem mindenki a világtérképet nézegeti. Látjátok a térképen is, hogy a Virgin szigetekről beszélek. Ezen a szigeten vagyunk, és a szigetnek a neve Tortola, British Virgin Islandhez tartozik, és ennek a szigetnek itt ebben az öblében vagyunk, itt a nyugati oldalon. Ebben az időszakban itt nagyon keményen dübörög, tehát itt ez a decembertől májusig, júniusig nagyon keményen dübörög a szezon. Jó helyen vagyunk, eddig mindig mindenkinek azt mondtam, hogy jó, hát itt még nincs fertőzés. Nem kívánok belemenni, hogy mi ez, hogy jött, honnan jött. Ezekre megvannak a professzionálisabb videók, meg lehet őket nézni, lehet belőlük tanulni. Ebből a videóból nem az a cél, meg igazából mi a francokat tudnék nektek mondhatni ezzel kapcsolatban, amit meg lehetne tanulni, semmit. Én egy dolgot tudok megmutatni, az, hogy jelen pillanatban Karibon mi hogy éljük meg ezt az egészet, és milyen hatása van ránk. Próbáljuk azért lazára venni, de nem elbagatelizálni a dolgot, mert ez egy nagyon komoly dolog, és nem is akarom én ezt túlbeszélni. Mindenki, aki eddig a csatornát nézte, pontosan tudja, hogy milyen a stílusunk, milyenek vagyunk, kik vagyunk, és milyen stílusba szoktunk. Ez a faszomat magyarázkodok én itt, nem? Bejöttünk reggel Lenny Key-be, van itt egy kávézó, az Island Roots, és itt szoktam mindig egy jó, kellemes chai lattével indítani a napot. A Right Way-ben 5 ember tartózkodhat jelen pillanatban, az üzleten kívül áll a sor, mit tudom én, egy 20-30 ember áll sorba. Nagyon sok mindent nem fogok tudni megmutatni, mert nem fér rá az arcomra felvenni ilyen helyzetbe az embereket. Én is azt szeretném, hogyha sorbálás közben egy ilyen helyzetben egy hülye gyerek elkiállna felvenni dolgokat. De hát most várunk, kávézgatunk, várjuk, hogy lejjebb apadjon a sor. De úgy látom, hogy folyamatosan érkezik az utánpótlás. Találkoztunk az egyik haverunkkal, Jasonnel, mondtuk neki, hogy mi nem akarunk itt sorba állni, hanem be fogunk menni Rotterdamba, a nagy Right Way-be, ami ilyen nagy bevásárló központ, ilyen Tesco, Spar, Interspar méretű. A karanténos hajó még itt van a kikötőben, amit már útközben annyit kiderítettem, hogy nyilván nem beteg emberek vannak a hajón, tehát nem fertőzött emberek vannak a karanténban lévő hajón. Kibérelték a hajót, átmentek vele különböző szigetekre, itt gondolom US Virginbe, és amikor meghozták 22-én, bejelentette a miniszter vagy a kormányzó bejelentette, hogy seki sebe, nekik gondolom később járt le a Charter Week, és visszajöttek ide a kikötőbe, és hát egy olyan extra szabály vonatkozik rájuk, hogy nyilván azért visszaengedik azokat a hajókat, akiknek itt van a bázisuk. Ez épp olyan, mint hogy Magyarországra is beengedik a magyar állampolgárokat, tehát itt is beengedték a BVI-os hajókat, de 2 hét karantén. Tehát ez a charter cégnek sem a legjobb, hiszen a hajója 2 hétre kiesett, mondjuk nem, mintha nem lenne elég hajója, meg egyébként sincsenek vendégek. De nagyon nincs ez rendben, ezt már többször mondtam, ez nagyon nincs rendben, és ennek nagyon nem örülök én sem. Most várakozunk egy kicsit, és bemegyünk a Right Way-be, ott már lehet, hogy meg tudom mutatni a helyzetet. Hogy érzed magad? Ideges vagy? Nem. Figyelj, megcsináltunk, Musztibán csinál egy pánikkezelési tanfolyamot, úgyhogy én nem tudok. És mennyire leszel nyugodt? Hát, most példát kellene mondanom, olyan nyugodt vagyok, meg olyan nyugodt is tudok maradni, mint az a nyugodt velük szemben.
szerint én se vagyok ideges, én se vagyok pánikba. De picit nyugtalanító maga a helyzet, de mi nem érezzük magunkat így stresszesnek, meg így feszültnek emiatt. Tehát így teljes mértékben elfogadtuk a helyzetet, nyilván végignéztük Európánál, meg a szeretteinknél, mindenki tájékoztatott minket, hogy most úristen, úristen. Elmegyünk, veszünk kaját. Rossz ezt lát, nem? Hogy... Igen, tehát ez igazából hogy olyan, mintha ilyen kockán kívülről figyelnénk az egészet, remélem ez így is fog maradni, és nem leszünk abszolút érintettek ebbe az egész sztoriba, csak így közvetetten. De rossz ezt látni, néhány embernek az arcán azért lehet aggodalmat látni, meg ezeket a szájkendőket, meg ezeket a kesztyűs kalandorokat, ezeket nem jó érzés látni. Nyilván kell, persze. Meg lehet, hogy mi is most azt mondják, hogy felelőtlenek vagyunk, nem megyünk oda senkihez, nem beszélünk senkivel, ha most jönnek haverok, ők is poénból távol vannak tőlünk, tehát így kicsit így próbáljuk így viccesen tartani ezt a szociális távolságot. És viszont a boltokban, üzletekben mindenhol sárga vonal felragasztva a padlóra, és kőkeményen ránk szólnak. Tehát ha egymás mellett állunk a pénztárnál, akkor odajön a biztonsági őr és szétszed minket, szétválaszt minket, hogy valamelyikünk menjen a következő csíkhoz. Nem bánom ezt, mert így lehet. Biztos, hogy így lehet. Illetve nem tudom, nem is mondok ilyeneket, hogy lehet, vagy így lehet, vagy nem lehet. Ez van, az kész, nem? Mit tudunk csinálni? Isszuk a kávét. Nyilván mi mindent ugyanúgy csinálunk, mint eddig. De azért azt hozzáteszem, hogy eddig se ölelgettünk embereket itt, meg kicsit ilyen visszahúzódó életet élünk, de azért jövünk, megyünk. Meg nagyon nincs is kit ölelgetni. Nincs is kit ölelgetni, igen. Azért ez is baj. Talán ez a legnagyobb baj ebben az egész korona szituációban, hogy nincs kit ölelgetni, mert akit ölelgetnénk, az Magyarországon. Ez van. Itt vagyunk a nagy Right Way-nél. Ezen az oldalon jönnek ki az emberek, azon az oldalon mennek be, elég nagy sor van, és mindenki eléggé rendes mennyiségeket vásárolgat be. Az, hogy a parkolót megtaláljuk, az 15 perc volt. Nincs bevásárlókocsink, ugye? És bunkó paraszt magyar módra beálltunk ide ezzel a gyönyörű bordó autóval. Egy ilyen forgalom előtt elzárt területre, ilyen kis csíkos területre. Ádám talált egy bevásárlókocsit, és ugye jól látszik, hogy mi az, ami nagyon megy itt, tehát az utántöltésből, víz. Igen, lehet látni itt is, hogy csíkok vannak. Így besoroltam én is ide. Hogy vagy, Ádám? Mit érzel? Azt mondom, hogy nem állok be a sorba, és nézd meg. Igen, mi azért nagy képüsködtünk egy kicsit még tegnap is, meg ma a kávézás közben, hogy mi nem állunk be a sorba. Gyerekek, benne állunk a sorba mi is. Nagyon nagy fertőtlenítések árán tudunk bejutni. Tehát magyarán szó épp azt beszéljük, hogy olyan szintű fegyelem van és olyan szintű rend van, hogy itt mindenki fertőtlenít, a Right Way-nek a küszöbét átlépjük, akkor azonnal egy kézfertőtlenítéssel kezdünk, és a kocsit is áttörlik. Lehet látni a jeleket, mindenhol fel vannak a nyilak rakva, nem lehet csak úgy egymás mögé beállni, zöld vonalakkal, illetve sárga vonalakkal el vannak választva egymástól a vásárlók. Itt az első, az látszik is, hogy itt az időseknek van fenntartva. Ha nincsenek idősek, behívnak másik sorban állókat is. És itt már az intéző itt már nyomja a blues-t. Kicsit feszültek most az emberek itt is. Tehát ez a felhőtlen, széles mosoly és a nagy jókedv most azért elmarad itt. Szerintem a jövő héten nem hallunk ilyen. Készült a bimini meg a spray hoodunk. Megcsinálták a doylosok végül. Kurva gyorsan, nagyon-nagyon köszönjük nekik, nagyon gyorsan megcsinálták. 3 nap alatt átvarták az egészet, kijavították az egyik felesleges ablakomat,
el is tüntették. Most derült ki, hogy péntektől teljes karanténba kell vonulni mindenkinek, ami azt jelenti, hogy most péntekig van idejük az embereknek bevásárolni, és péntektől teljes kijárási tilalom van a szigeten. Akit meglátnak az utcán, a 311-es telefonszámon kell jelenteni. A helyieket büntetik, külföldieket kitoloncolják. Itt most ezt komolyan veszik, nagyon komolyan veszik. Az üzleteknek a nyitvatartását is lekorlátozták. Amelyik üzlet nyitva van, $1000 büntetésre számíthat, 12 hónapos börtönbüntetés a tulajdonosnak, visszaveszik a kereskedelmi engedélyét, a trade license-ét. Úgyhogy itt most nagyon erőteljesen behúzták a kéziféket, és lekorlátozták az embereknek a mozgását. Mi ma bevásároltunk, és vettünk horgászbotot, vettünk csalikat, úgyhogy most 1 hetet, 2 hetet mi is a hajón fogunk tölteni Supershole-ban, és még el kell mennünk sört venni, de úgy gondolom, hogy mindenünk van, úgyhogy mi jók vagyunk. Supershole-tól, hogyha kijövünk West Endről és elindulunk keleti irányba, az úton 3 kilométerre, 4 kilométerre lesz egy kis pékség, és ha valaki erre jár, ki ne hagyja. Minden isteni, a Johnny Cake-től kezdve az almás pitéig olyan csirkéjük van, hogy így reggelire azt teszem. Ma éjféltől kijárási tilalom, ami annyit jelent, hogy tegnap ugye bevásároltunk, beszereztünk mindent, ma elmegyünk, visszavisszük az autót, előtte még elmegyünk pékségbe, aztán visszavonulunk. Köszönjük, hogy néztél minket, ha tetszett a videó, kérlek ne menj el like nélkül, és ha szeretnél csatlakozni hozzánk és részese lenni a kalandozásainknak, iratkozz fel a csatornánkra, ahol a korábbi videóink mellett rendszeresen új tartalommal várunk téged is.